Az Óbecsei Pero Amatéra Irodalmi Művészeti Klub 4 éves fennállását ünnepelte. Megalakulása óta mai napig a klub számos könyvet adott ki. Verses és képzőművészeti rendezvényeket, kiállításokat szerveztek, és a különböző művészetek kedvelőit gyűjtötték egybe, akik közül több mint 50-en a klub tagjai. A tagjaink egyre aktívabbak és részt vesznek minden tevékenységben, amelyeket mi szervezünk. Itt van például ma sok hölgy otthonról hozott süteményt, amit önállóan készített el. Így nekünk nem kellett vásárolni. És ez is csak az egységünket, az összetartásunkat bizonyítja. Arra törekszünk, hogy megtartsuk és ápoljuk ezt az egységet, ezt a hangulatot a klubunkban. Pontosan ez az, ami összeköti az embereket. Vannak kiadott könyveink a klubunkból, 4 közös gyűjtemény. Van 2 gyűjteményünk, a pályázatunk az Látneníti által, és már a 3. is az előkészületek szakaszában áll, a nemrég lezárult pályázatunknak köszönhetően. Vannak kiadott könyveink a tagjaink műveiből, és még 2 könyv előkészület alatt áll, 2 tagunk verseiből. Tervezünk az év végéig még néhány könyvet kiadni, majd kiderül, hogy sikerül-e ezeket is megvalósítani, ugyanis nem csak rajtunk múlik, hanem maguktól, a szerzőktől is függ, hogy mennyire lesznek anyagilag készek arra, hogy megjelenjen a könyvük. A születésnap megünneplése előtt megtartották a klub egyik tagja József Csernovics verses kötetének bemutatóját. A Ljubavjev Relatéma című mű mintegy 100 verset tartalmaz, melyeket a szerző az elmúlt közel 3 évtizedben írt. Egy nap leültem, és mivel rám tört az ihlet, amely rendkívül erős volt, le kellett ülnöm és írnom kellett. Körülbelül 600 verset írtam. Egy óriási teljesítményhez. Ezek közül körülbelül 100-at választottam ki, amelyek bekerültek ebbe a könyvbe. Vannak gyermekversek, állatversek, szerelmes versek és egyéb motivumú versek. Nagyon elégedett és boldog vagyok, hogy bár nem vagyok elég iskolázott, mégis sikerült az, amit nagyon sok iskolázott nem tudna megírni. Nemrég zárult egyébként a Duhovne Zlatne Niti elnevezésű pályázat, és 78 szerzőt választottak ki, akik képviseltetik magukat az Azonos című gyűjteményben, amelynek bemutatója június elején várható.